Gyerünk! Őrizd az energiát, Bandi! Energia kell még! Hát ez nem volt volt! Nyugi, szedd össze! Tied, Nyugi! Gyerünk végig, Peti! Azt a mindenit, nem igaz! Gyerünk már! Be ne menjen! Szép volt, Niki! Jaj, Jó! Ez az! Fordulj meg! Ellépte! Menjünk már oda bejebb, hogy ne lássa senki. A szemetet ad ide, nyugodt. Húzz előre! Szandira a 11-re, de hát ilyenből 150.514 van. Egy kosárlabda meccs, akkor mindent be kéne fújni. 40. De segítsetek már neki! Neki a kosár felé! Hát baszki! Jó! Csak üzd! Csak üzd! Hát de ő lökte a Szandi! Ennyi! Így van! Hát de az ötös kell lökte De a Szandi, nyugi. Odaadták. Faltot nem fújnak, de legalább ideadják. Tudás előre! Tudás! Menjünk! Neki befele, befele, befele! Hopp! Tessék? Nincsenek hozzászólni. Figyelj! Mennyi idő van még? 1.25 és nem tudom, most talán 24.31. Annyi? Azt! Mindenben meg. De nem baj, mert a következőben nem játszhat. Ott a A 8-as. 8-as. Hát már csak megállítják már. Most Attila föltett minden lány. A következőben már azt ez így. Ez mi volt most? Mi történt? Mi történt? Azt! Mit két? Három már? Hármasnak faltot! Na meg őrülök! Tietek, Nyugi, tietek! Ketten vagytok. Nem baj, harc! Szép volt! Hajrá, szép! Hajrá, Harcság! Hát ez utca hihetetlen! Hát ilyen nincs! Hajrá, Harcság! Jó! Bravo! Négyes, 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 négyes! Éjjel Szandi!
Segíts! Vedd már el! Jó, úgyis jó. Most 15-ként. Bravo! Szép voltál! Bravo! Szép voltál! Arra! Hát a gyerekek se hiszik el! Nem gól! 28-33. Egy másodperc alatt hogy történt ez meg? Micsoda? Micsoda? Egy másodperc? Egy másodperc volt vissza, és megtörtént minden.